If you don't know the truth of who you are, ha nem tudod az igazságot arról, hogy te kicsoda vagy, your value, hogy mi a te értéked, if you don't know that, és nem tudod, hogy értékes vagy, akkor azt you will die with a lie. akkor egy hazugsággal fogsz meghalni. See my Bible here? Látjátok itt a Bibliámat? I start from here. Onnan indultam. If I want to go that way, Hogyha abba az irányba akarok menni, I have to take one step at a time, one step at a time. akkor mindig egy-egy lépést kell tennem. Encouragement brings me closer. A bíztatás közelebb hoz. My parents planted seeds of love and hope in my life. A szüleim a szeretet és a remény magjait ültették el az életemben. Seeds can grow into big trees. A magok hatalmas fává növekedhetnek. But if I let seeds of lies grow in my heart, it will overtake me. De hogyha engedem, hogy a hazugság magjai kinőjenek a szívemben, akkor ezek le fognak győzni. I started thinking that I was worthless. Úgy kezdtem gondolkozni magamról, hogy teljesen értéktelen vagyok. My parents loved me. Persze szüleim Of course they're going to tell me I'm beautiful. Persze, hogy azt fogják mondani, hogy gyönyörű vagyok. I'm their child. Mert én a gyerekük vagyok. But when I went to school, de amikor elmentem az iskolába, people told me different lies. Akkor a gyerekek különböző hazugságokat mondtak nekem. You look weird. Azt mondták, hogy te furi vagy. And then that seed grew and grew. És ez a magocska nőtt és nőtt. And Nick, you are ugly. Nick, te ronda vagy. You can't do anything. Nem tudsz semmit sem csinálni. You can't even look after yourself. Még saját magadat sem tudod ellátni. You're just a burden to your parents. Csak teher vagy a szüleidnek. Just give up. Add föl. You're not going to get a job. Nem lesz munkád soha. Even if you got a job, what are you going to do? És még ha lesz is munkád, you're going to be alone. You're going to be all alone. Egyedül fogsz élni. No one's going to want to marry you. Senki nem akar, hogy a feleségül vegyem. You can't even hold your wife's hand. Még a feleséged kezét sem vagy képes megfogni. Even if you had kids, you can't even hold your kids when they're crying. És ha lenne is gyereked, arra sem leszel képes, hogy amikor sír, akkor megöleld és fölved. Where is God? Hol van az Isten? You pray to Him. Where is He? Te is imádkozol hozzá, hogy hol vagy? Where are your arms and legs? Hol vannak a karjaid és a lábaid? God's not real. Az Isten nem valódi. Just give up. Add föl. Just give up. Add föl. Just give up. Add föl. At age 10, I tried to commit suicide. 10 éves koromban megpróbáltam öngyilkos lenni. I tried to drown myself. Megpróbáltam megfojtani magam, vízbe folytani magam. 15 centimeters of water in my family bathtub. A családunknak a kádjában egy 15 cm-es vízben. Can I see my Bible from here? Ahogy most ott vagyok, látom a Bibliámat? No. Nem. Did it move? A Biblia elmozdult onnan? No. Nem. Did God change? Az Isten megváltozott? No. Nem. Did His love for me change? Did His love for me Az ő change? szeretete felé megváltozott? No. Nem. Does He have a plan? Van terve? He always has a plan. Mert mindig van terve. But I can't see it if I'm facing this way. De nem láthatom ezt a tervet, hogyha arra felé nézem. Just because you can't see God's plan, it doesn't mean He doesn't have one. Csak amiatt, hogy az a tény, hogy nem látod az Isten tervét, az nem jelenti azt, hogy nincsen terve. When you realize something, amikor rájössz valamire, when your mom and dad are fighting, például amikor a szüleid veszekednek, it's not about who's right and who's wrong. ez nem arról szól, hogy kinek van igaza, It's about who's going to pray. hanem arról, hogy ki fog imádkozni. Who's going to pray for your family? Ki fog imádkozni a te családodért. It's about angels and demons fighting for your family. Itt az angyalok és a démonok küzdenek a családodért. If a nation is in turmoil, Hogyha egy nemzet bajban van, oh, we need a good president. akkor azt mondja, hát csak egy jó elnökre lenne szükségünk. No president can heal a nation. Nincs olyan elnök, aki meg tudna gyógyítani egy népet. But God can heal a nation. De az Isten képes erre. God can heal your heart. Az Isten meg tudja gyógyítani a te szívedet.
When you realize that these are just principalities and powers of darkness trying to pull you over. És akkor rájössz arra, hogy csak a sötétség fejedelmei és hatalmasságai próbálnak elhúzni téged. When you realize it's the devil himself. És akkor rájössz, hogy ez maga az ördög. You don't need to be afraid. Akkor nem kell félned. Why? Miért? Because he is nothing compared to Jesus. Mert ő semmi Jézushoz képest. And in the devil's face, És az ördög, I can do this. és azt a következőt mondhatom az ördög arcába. And turn my back on him. És hátat fordítok neki. And read the truth. És elkezdem olvasni az igazságot. I'm not ugly. Én nem vagyok csúnya. I am fearfully and wonderfully made. Én félelemmel és csodálattal lettem alkotva. Oh, this is too hard for you. Nem, ez túl nehéz a számodra, Nick. No, I can do all things through Christ who strengthens me. Nem, mert képes vagyok mindenre. A Krisztus erejében, aki megerősít engem.